A magyarok húsra lesznek. Szerintem ez valós sztereotípia a magyarokról. Szerintem ez nagyon is igaz, hogy a magyarok húsra lesznek. Az én véleményem is ez, tehát szerintem is sokkal több húst teszünk, mint mások. Szerintem ez az állítás csak részben igaz. Mi magyarok nagyon sok húst eszünk. Amikor ide kerültek Magyarországra, akkor általában bizony csodálkoztak azon, hogy mennyi húst teszünk. Mert hagyományosan szerintem is nagyon sok húst esznek a magyarok. Hogy szinte minden nap kerül hús az asztalra. És általában a főételek is hússal készülnek. Naponta egyszer vagy kétszer eszünk főttételt, abban is mindig van valami hús. Nálunk például egy családi ebéden biztos, hogy húsleves van, és biztos, hogy a második étel is valamilyen húsos étel lesz. Meg nem csak az a fontos, hogy nagyon sok húst eszünk, hanem hogy hányszor eszünk egy húst egy nap. Már megint hús, hát ebédre is hús volt, hát akkor hogy vacsorára is húst eszünk. Hogy reggelire is mondjuk egy szalámi szendvicssel kezdjük a napot. Imádjuk a szalonnát, a kolbászt, a szalámit. És nagyon sok magyar étel hússal készül. Tényleg nagyon-nagyon-nagyon sok magyar specialitás készül hússal. Például a gulyásleves, a pörkölt. És nagyon kevés olyan étel van, amiben nincsen hús. Például mondhatnám ugye a lecsót, amit mindenki ismer, ez szinte majdnem minden népnél van valami hasonló étel. Mi ugye füstölt kolbásszal vagy virslivel ízesítjük. Még a túros tésztára is teszünk egy kicsi szalonnát. Gyakran tapasztaltam már gyerekkoromban is férfiak megnyilvánulását, miszerint egy étel akkor ér valamit, hogyha hús is tartozik hozzá. És nagyon vicces, hogy sok magyar ember nem is tudja elképzelni az életét hús nélkül. És fogalma sincs, hogy mit esznek szegény vegetáriánusok. Hagyományos magyar étteremben az étlapon a vegetáriánus ételek között általában csak rántott sajtot, rántott zöldségeket és egy pár hagyományos magyar tésztát találhatunk, például a mákos tésztát. Hogyha mondjuk csak zöldségekből áll egy étel és tésztából, vagy valami más köretből, akkor az olyan, mintha ilyen lányos dolog lenne. Viszont a 21. században szerintem egyre több magyar próbál egészségesebben étkezni, és ezért szerintem kevesebb húst teszünk most, mint korábban. Amikor arról beszélgetek magyar emberekkel, hogy mi alig eszünk húst itthon, akkor általában azt kérdezik, akkor mit esztek? Rád igaz ez az állítás? Szerintem ez nagyon is igaz, hogy a magyarok húsra lesznek. Amiért én nem rajongok túlzottan. Én magam személy szerint egyáltalán nem eszek mindent hússal, mert hogy nem is eszek húst már olyan 5 éve. Rám ez egyáltalán nem igaz ez az állítás. És magamon is észrevettem, mert amióta odafigyelek arra, hogy mit eszem, egészségesebben táplálkozom, azóta bizony tényleg kevesebb húst is eszem például. Én is próbálok csirkehúst és halat enni inkább, és egyáltalán nem eszem sertéshúst vagy marhahúst. Én elég kevés húst eszem, és néha rövidebb, hosszabb ideig egyáltalán nem eszem húst. Viszont érdekes, hogy emiatt kaptam is megjegyzést, mondjuk amikor egy magas-hegyi túrán voltunk, mielőtt elindultunk volna, mondták nekem a kis műzlimre mutatva, hogy ezzel nem fogsz feljutni a csúcsra. Hát 20 percet vártam rájuk, amíg ők is felértek. Igazából én nagyon szeretem a vegetáriánus ételeket. Nem vagyok vegetáriánus, de nagyon szeretem a csak zöldséges ételeket. Például én a húslevest is hús nélkül szeretem. Csak azért nem vagyok teljesen vegetáriánus, mert imádom a szalonnát. Kevesebb szer és kevesebbet eszem húst.
Persze ezt nehéz kivitelezni egy olyan családban, ami tele van húsfaló férfi emberekkel. Milánka, elmondod, hogy mi a kedvenc ételed? Nem. Na, mondd el nekünk, mi a kedvenc ételed? A böj és a sír.